Ha magyarul tanulsz, akkor biztos, hogy állandóan azt kérdezik az emberek, hogy és miért tanulsz magyarul? Hát ez nem egy hasznos nyelv, nem beszélik sokan, ami persze nem igaz, mert több mint 10 millió ember beszéli, szerintem az elég sok. Én nem tanulok magyarul, persze, de magyar tanár vagyok, és amikor az embereknek elmondom, hogy magyar tanár vagyok, és magyar nyelvet tanítok külföldieknek, akkor én is mindig ugyanezt a kérdést kapom. Magyarul tanulnak emberek? Miért? Tudom, hogy nagyon sokféle motiváció van, és nagyon sok oka van annak, hogy valaki magyarul tanul, de szerintem a legtöbb embert 3 csoportba lehet osztani, 3 csoportba lehet tenni ezeket az embereket. Sokan azért tanulnak, mert második vagy harmadik, negyedik generációs magyarok valahol Amerikában, Kanadában, Latin-Amerikában vagy Ausztráliában. Egy másik csoportban azok az emberek vannak, szerintem, akiknek a párja magyar. Tehát van magyar felesége, vagy magyar férje, vagy barátja, vagy barátnője, és ezért ő is szeretne magyarul beszélni, és ezért tanul magyarul. És szerintem van egy harmadik csoport is, akiknek nincs magyar kapcsolata, nincs magyar családja, de valamiért nagyon tetszik nekik a magyar nyelv. Na, és ebben a csoportban sok olyan ember van, akik már rengeteg, sok-sok nyelvet beszélnek, poliglottok, és azért tanulnak magyarul, mert ez egy nagyon különleges és nagyon furcsa nyelv, mert itt van Európában, de nem európai nyelv. Nagyon más, mint az európai nyelvek, és ezért ez egy nagy kihívás is szerintem. És ha valaki szereti a nyelveket, és ha valakit érdekelnek a nyelvek, és szereti tudni, hogy hogyan működnek a nyelvek, akkor szerintem magyarul tanulni nagyon jó, mert nagyon más a logikája, mint az európai nyelveknek. És ezért, ha európai nyelveket beszélsz, és magyarul tanulsz, akkor a magyar nyelv nagyon sokat segít abban, hogy jobban meg tudod ismerni az anyanyelvedet, a te nyelvedet is. És szerintem ez mindig igaz, ha idegen nyelvet tanulunk, az mindig segít jobban megismerni a mi anyanyelvünket is, vagy az első nyelvünket is. De a magyar nagyon sokat tud segíteni, mert nagyon más, és ezért látod a kontrasztot, hogy aha, ez az én nyelvemben így van, és nem úgy. Amikor 1 évvel ezelőtt először voltam egy poliglot programon, a poliglot konferencián Budapesten, akkor is azt láttam, hogy nagyon sok olyan ember van a poliglottok között, akik magyarul tanulnak, vagy lehet, hogy nem tanul magyarul, de szeretne valamikor magyarul tanulni. És amikor májusban voltam egy másik poliglot programon, a Polyglot Gatheringen, találkozón, ott csináltam egy magyar workshopot, és nagyon sok ember volt, de tényleg, és lehet látni, hogy sok embert érdekel a magyar nyelv ezekben a közösségekben. Most megyek poliglot konferenciára Máltára, és ott is magyar témám lesz. Arról fogok beszélni, hogy a magyar nyelv milyen más nyelvekkel találkozott, és milyen szavak jöttek a magyar nyelvbe, más nyelvekből, és miért. Szerintem ez egy nagyon érdekes téma, és remélem, hogy most is sok ember lesz ott, és természetesen, amikor Máltán leszek, akkor is csinálok videókat, remélem, hogy minden nap, és ha szeretnél segíteni a máltai utazásomban, akkor nézd meg a coffee.com/easyhungarian oldalt, és ott tudsz nekem venni 1-2 kávét
Köszönöm szépen. Szóval én azt látom ezeken a poliglott programokon, hogy a magyar nyelv tényleg nagyon népszerű, sokan tanulják, vagy sokan szeretnék tanulni. És talán sokan tudjátok, hogy például Luca Lampariello is tanul magyarul, és amikor még elég kezdő volt, akkor én voltam az egyik tanár, akivel minden héten beszélgetett. Sőt, azt hiszem, hogy talán minden héten 2-szer találkoztunk. Nem emlékszem, nagyon régen volt. Most Luca már nagyon jól beszél magyarul, csináltunk együtt videót is itt a YouTube-on, és történt velem egy nagyon vicces dolog, amikor Budapesten volt a Poliglott konferencia. Talán tudjátok azt is, hogy a Poliglott konferenciát Richard Simcott szervezi. Ő egy hiperpoliglott, azt hiszem ez a szó. A lényeg, hogy nagyon-nagyon sok nyelvet beszél, és olyan nyelveket, amiket én soha nem hallottam még. És nem csak nagyon sok nyelvet beszél, hanem egy nagyon szuper kedves ember is, és soha nem találkoztam vele korábban, Budapesten beszéltünk először. Na és egyik reggel a konferencián ittam a kis teámat, és vártam, hogy kezdődjön a következő prezentáció, előadás, és Richard is ott volt az ajtó előtt, és gondoltam, hogy nagyon vicces leszek, és köszönök Richardnak magyarul, mert hát Richard nem beszél magyarul, ugye? És oda mentem, és mondtam, hogy jó reggelt, Richard! És Richard folyékonyan magyarul beszélt hozzám, azt mondta, hogy jó reggelt, hogy vagy? És kérdeztem, hogy te beszélsz magyarul? És mondta, hogy egy kicsit most tanulok, igen, itt Budapesten vannak magyar óráim is, stb. És mindent magyarul. Oké, és akkor azt gondoltam, hogy tényleg mindenki magyarul tanul, és mindenki beszél magyarul. És tudom, hogy van egy nagyon erős sztereotípia a magyar nyelvvel kapcsolatban, az, hogy ez az egyik legnehezebb nyelv a világon, nem lehet megtanulni, de tudjuk, hogy ez nem igaz. Remélem, hogy tudjuk, ugye? És azért örülök egy kicsit ennek a sztereotípiának, mert tényleg mindenki tudja, hogy a magyar nyelv különleges és érdekes, és egy kicsit furcsa, és szerintem ezért is tanul sok ember magyarul. És ez tök jó. Úgyhogy tanuljatok ti is magyarul, és ha magyarul tanultok, akkor írjatok kommentet arról, hogy miért tanultok magyarul. Szép napot nektek! Sziasztok!